Becsületes nevem Leonidas. Duranda. A legkomolyabb hely. Rohad a patak. Ott laknak a kanibálok. A gyerekek azt csinálnak, amit akarnak. Ez a trió. De aki jön, aki megenné a dögöt. Ő Hector amúgy. Sehol nincs ilyen csókolom. A legkomolyabb hely. Igen, már hogy milyen értelemben? Legkeményebb emberek vannak itt. Milyen emberek? Akik nagyon ütőképesek. Jó magam is, társam, az az unokabátyám. De milyen értelemben ütőképes? Boxolók vagyunk. Ja, Ide bejönnének a magyar gárdák, szétbombáznánk őket. de hát Semmi esély. Még 3000-en is jöhetnek. Mi csak 300-an vagyunk. Aha. Döglött macskák vannak, döglött kutyák. Kisgyerekek azt teszik, Azt eszik a Eszik. döglött kutyákat? ami már bomlik keményen. De a szüleik miért engedik meg neki? Hát mert nem Mert nem törődnek a gyerekeik. Mert most egy 3 éves gyerek bemegy a patakba, most nem is látszódik szinte. Mert olyan növények vannak, hogy nem látszódnak. A kisgyerekek ott a patkányokat eszik. Eszik a gyerekek a patkányokat? Mindent megesznek. Na de maguk itt például miért nem csinálnak rendet, ennyi erős fiatal ember? Hogyha látják, hogy a gyerekek eszik a patkányt, akkor miért nem csinálnak valamit? Nem lehet ellenük semmit se csinálni, mert hülyék, analfabéták. Kanibálok. Oda fognak egy dögkutat csinálni, a patak közepére egy dögkutat, ahol majd lehet a dögöt dobálni, és ki is lehet belőle venni. Meg is lehet enni. De aki jön, aki megenné a dögöt. Aki éhes, Itt rendszeres, hogy az emberek dögöt esznek? de csak a sarjabbak. Az mit jelent? Ma lemaradottak. rosszabbik. Ők hamarra raknak az erdőbe. Ja. Mert hamarra is van, az erdő közepén is egy ilyen kis település, egy falu, és ott laknak a kanibálok, Tényleg? akiket a rendszer bedarált. Én központú rendszer. Az mit jelent? Hát Mesélj amit már azért el. hoztam létre, hogy ne kerüljek trébe. Ja. De valami közelebbi tervről? Ennyi. Itt az lenne a legjobb, hogy innen az egész területet végig, egészen odáig elpucolni. Tök mindegy, hogy magyar vagy nem magyar. Vagy felrobbantani. Így, lerombolni az egészet, mert így ennek Betonbombát, itt a híd alá jelenleg nyomnak, nagy semmi értelme nincs. És hogy került a, Falu ez, nem város. hogy került a villamvezetés? Ez nem a falu. patkány egyáltalán? Gyöngyös az város. Kisgyerek felvitte, felmászott és kajak felkötötte. Itt az őrség többi tagja. Lenne itt annyi őr, Pitbull terrier. megszervezné. Pitbull. Na, tessék. Hajlandó lenne őrizni a patakot, hogy ne dobálják bele a szemetet? Egyféle ilyen Jó, hajlandó, pénzé. egy kutyahólat csinálnak. Én nem árulok, nem árulok, És jó kikötik egy pénzig vastag láncra. minden. Nem, most ebben igazam van, mert az állam fizet a pénzt. Hogy itt valaki bevolna rógó, vagy valami, és oda beesne, vagy valami, és meghalna véletlenül, ne tegyünk fel a kérdést, azt na, észre se vennék. Amúgy nem. Nem vennék észre, hogy ott most bent van egy ember. Csak a büdösre lennének figyelmes, de nem nézik meg akkor se, hogy mi ez a büdös, vagy nem érdekelni őket szerintem. De most nem jó mondom. Tőlem még a szociálist is elvették, amit nem kellett volna, hogy elvegyenek, azt a kevés pénzt. Van-e már is ideges És vagyok. munka az van? Munka Hát voltam ugyanúgy dolgozni minden, Sportban és hiszek, nekem olyan sportban. Sportban papírja, hisznek, nem a munkában. hogy elvegyenek Én dolgozom már 4 több mint hónapra egy éve. izét. De abból nem tudsz Ja, megélni, a ez sportból miért? nem tudsz Boxoló kenyeret vagyok. keresni. Boxoló Nem vagyok. kapok valami De sokat. könyörgöm, meccsen figyelj, gondolj arra, de gondolj arra, csinálhatod 30 éves korodig. Utána mit csinálsz? Nincs nyugdíjad, nincs állásod, maximum már csak összecsinálsz edző 2 leszek, gyereket. edző leszek. De nem fogsz tudni életed végig megélni belőle, mert megöregszel. Jó, Téged is elérnek a problémák, meg a 3 gyerekem van, és betegségek. 19 éves vagyok. És 3 gyereke van? 3 gyerekem Hát én van, erre és nem teli költözöm. vagyok pénzzel. És tud felelősség teljesen Hát persze, gyereket hogy nem nevelni? áll, Most már már nekem egy 19 saját évesen? különálló életem van, házam, minden. Igen, van neki. Én Nagy csak lakás. ide bejárkálok, hát én Feszítsél nem a ide, trinyódra. én nem ide valós. Ez a trinyó. Nem ide valós vagyok, én csak ide följárok. Na és mit javasolnának, mit kéne így csinálni, hogy Hát jobb egy legyen pár- az élet, Egy mint a konditermet Dunárdán? csináljanak Ja, oda, jó, egy nagyon óriás, komoly hatalmas konditermet, van. amiben mindenfajta felszerelés van, és hadd gyúrjuk ki magunkat, és hadd legyünk testépítők. Na de hát Mert nem egy istálóba edzünk. Na de egész Vagy ki gyerekek kéne egy pár fiatal gyereket Csapni. polgárőrnek nevezni, hogy akármi, olyan ruhát kapni, Ja, így van. hogy Egy itt este ruhát. járkáljanak és Egyben. figyeljék a rendet. Aha.
Meg azt is vállalnák, hogy akkor a Hát patakot jó nem- magam, Hogy én meg Leonidas, én elvállalnám. Na tessék, Vele. már megvan Igen. a... Csak a ruhát. Egyenruhát, meg valami Vagy jelvényt, meg valami jelvény. gilincset, fegyver Tök nem mindegy, kell, csak mert hogy lássák, hogy, elég kemény hogy fegyverek. polgárőrök vagyunk. Annyi már elég. Itt rendbe tartanánk az egész utcát. Hát ez nem ártana, mert elég nagy a rendetlenség. Erre nagyon betegség van a ráktól is. Olyan betegség... Olyan betegségek vannak, hogy erre valaki bejön és Na látod, ilyen hogy hol rémálmok dobtad bele lesznek szemetet a tőle, patakba? az emberek. És nem Dobtam bele, most mi hazudik? Nézd meg, most hazudtad meg saját magad, hogy nem akarod, hogy Bátor. retkes legyen el. Mit csinálsz? Beledobod a retket. Milyen retket? Tök mindegy, mi volt a kezedben, egy műanyag darab, vagy bármi. egy hal Mutassam volt. állnak melyik volt. Most dobtad be azt a fekete valamit. Hol van? Én honnan tudjam, láttam, két szemem látára dobtad be. Jaj, És akkor te ilyen nem akarsz ilyen panzernőt, körülmények hát gyerekek, közt még élni. nem láttam ilyen panzert. Ez fent lesz az interneten? Hát szerintem fel lehet. nem? Rakják fel. A Facebookra is tegyétek fel. De ezt. nézzék már Nagyon meg komoly azokat videó. a nem tudom miket, fel a szét, a trehányságon. És nézzék meg a víztornyot, le se festették. És az embereknek nem adnak házat, egy jobb házat, amiben, hogy elköltözhetnének innen, itt kell a nyomorba élni. Igen. Hát elég rossz állapotban vannak ezek a házak, az biztos. Igaz, hogy ahhoz munka kell, hogy házat kapjanak, de még munkát se adnak nekik. És ez fent legyen az interneten. Föl kell, hogy legyen. A YouTube-ra